Sziasztok, tartok éppen hazafelé egy nagyon-nagyon sűrű, élményekben gazdag napról, viszont ez a videó egy szolgálati közlemény, amellett, hogy egy GoPro teszt. Ugyanis az történt, hogy a Miskolci Egyetem Műszaki Földtudományi Karáról egy csapat elhívott, hogy tartsak velük egy vízbányába. Egy olyan bányába mentünk el, ahol vizet bányásznak Tatabánya környékén. Szinte egész Komárom-Esztergom megye, Fejér megye egy része, illetve Pest megye egy része onnan kapja az ivóvizet. És most kérdezhetitek, hogy a vízbánya az nem egy kút? Hát nem, ez konkrétan egy igazi bánya, le lehet menni, vannak aknák, meg mindenféle vágatok, azokban lehet haladni. Csak nem feltétlenül egy kamerával, amire bár nagyon próbáltam odafigyelni, és próbáltam megteremteni azt az egyensúlyt, hogy nektek is tudjak mutatni dolgokat, meg a kamerát is biztonságban tudjam, hát ez nem feltétlenül jött össze. Ugyanis, hát nem teljesen úgy működik most a kamerám, mint ahogy egy kamerának működnie kellene. Valószínűleg beázott, a módválasztó gombokra nem igazán reagál. Felvételt el tudok indítani, le tudok állítani, amennyire láttam az SD kártyán, rajta vannak az anyagok. Ez nyilván otthon a számítógépen fog majd kiderülni. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy holnapra kiszárad, mert hogy szükségem lenne rá délelőtt, mármint a kamerára. Szóval igen, ez így kicsit kalandosra sikerült a délelőtt, viszont a felvételek valószínűleg használhatók lesznek, úgyhogy fogok tudni belőle vágni nektek egy nagyon jó anyagot, azt nyilván előtte a bányának jóvá kell hagynia, hogy nem került-e olyan dolog a felvételre, aminek nem kellene ott lennie, vagy nem olyan dolog került-e rá, aminek nem úgy kéne ott lennie, szóval ezek ilyenkor benne vannak a pakliban, de azt ígérték, hogy nagyon gyorsan meg fogják nézni, úgyhogy valószínűleg én leszek a hunyó, hogyha nem jön időben ez a felvétel. Ja, ezt mondjuk rájuk kéne fogni, mert ha nem jön a felvétel, akkor mindig jó egy külső tényezőre fogni. De nem, jó, ha látjátok, hogy ez maga a folyamat ilyenkor, hogy elmegyek, megcsinálom a forgatást, utána megvágom, aztán az, aki beengedett, engedélyt adott arra, hogy forgassak egy olyan helyszínen, ahova egyébként földi halandó nagyon-nagyon ritkán teszi be a lábát, szóval ott oda kell figyelni, hogy mi kerülhet ki és mi nem. Szóval ez a kalandnak az egyik része, hogy lehet, hogy most új kamera után fogok nézni, ezt fejben már pörgetem, ugyanis amikor megvettem ezt a kamerát, azt mondtam, hogy 3 évet minimum ki kell bírnia, és akkor megérte azt az árat, amit kifizettem érte. Nyilván több százezres tételről van szó, úgyhogy ez nem egy olyan tétel, amit szívesen kiadnék újra. És azt hiszem 2 éve vettem a kamerát, vagy 2,5, tehát az előre tervezett amortizációt, azt lehet, hogy egy kicsit előrébb hoztam ezáltal. Viszont ez benne van a pakliban, tehát ezt figyelembe kell venni, hogy a kamera annak, aki videófelvételeket készít, egy fogyóeszköz. Nyilván arra törekszik az ember, hogy ne fogyjon olyan gyorsan ez az eszköz, mint jelen esetben. Hát nyilván nem örülnék neki, mert nagyon-nagyon szerettem, át kéne gondolni, hogy milyen kamera legyen, amit pótlásként veszek. Abból a szempontból nem vagyok kétségbe eső, hogy azt tudjátok, azt többször elmondtam, hogy a Patreon támogatásokat, azokat külön kezelem, hogyha ilyen viszmájor helyzet van, vagy be kell ruházni valamilyen eszközbe, nagy hirtelen pótolni kell valamit, akkor azt abból meg tudom tenni. Úgyhogy ezért nagyon-nagyon hálás vagyok nektek, hogy támogatjátok a Szertár projektet Patreonon, mert így zökkenőmentesebben tudjuk ezeket a technikai akadályokat átvészelni. Ha emlékeztek rá, volt már egy ilyen, amikor a hangfelvevőm döglött be, és másnapra kellett egy nagyon fontos podcast felvételt elkészíteni, és akkor is ez a tartalék volt az, ami gyorsan megmentett, és tudtam venni egy új felvevőt, amit azóta is hiba nélkül használok, és nagyon-nagyon szeretem, még talán jobban is, mint az előzőt. Úgyhogy igen, van ez a keret, tehát, hogy nem emiatt vagyok itt nagyon kétségbeesve, hanem amiatt, hogy nekem holnap kéne használnom egy kamerát, ugyanis megyünk az energiaköveteket megismerni, az idei energiaköveteket. Holnap lesz az első képzési napjuk. Hát igazság szerint még májusban vagy április végén mutattuk volna be őket nektek, de hát jött ugye a koronavírus helyzet, és emiatt folyamatosan elnapolódott a beavatás vagy beiktatásnak a pillanata, de holnap már, ha minden igaz, megismerhetitek őket.
És miért mondtam azt, hogy GoPro teszt is ez egyben? Azért, mert kiderült, hogy az új GoPro-mnak, amit most is használok, van egy kis audio problémája, ami a bányában ugye nem jelentett volna nagy problémát, mert csak vágóképeket vettem volna fel ezzel, viszont már megtaláltam fórumokban, hogy hogyan lehet ezt a hangsáv csúszást kiküszöbölni, viszont nem nagyon volt időm foglalkozni vele, nem is fordítottam rá nagy figyelmet, mert hogy úgyis csak képként használtam volna, viszont holnapra ez így nagyon aktuális lesz, hogy tudom-e használni a GoPro-t egyáltalán. Nem ideális a GoPro-val felvenni a dolgokat, több okból se, ebben most nem megyek bele mélyebben, viszont ha nem működik a hang, akkor egy kicsit kétségbe leszek esve. De azt így fogjátok látni, hogy itt a hang az nagyon el van egy csúszva a számtól, vagy sem. Hát bízom benne, hogy nem. És bízom benne, hogy este nagyon-nagyon gyors keresésekkel ki tudom küszöbölni ezt a problémát. Ha nem, akkor nem tudom, lehet, hogy telefonnal fogom felvenni az egészet, amit szeretnék nektek megmutatni, de az meg másokból nem lenne ideális. Szóval megvannak a napi kihívások. Ja, és ami ma még történt, és nem nagyon tudtam felvenni, bár megpróbáltam a GoPro-val, megnézzük, hogy ez hogy fog összejönni, az, hogy miután végeztünk a bányában, átmentünk a birtokra, hogy talajtani vizsgálatokat végezzenek ott a helyszínen a szakemberek, az egyetemi szakemberek. Ez egy úgynevezett lejtőhordalék talaj. Magyarországon ilyen gyönyörű, mély, humuszos ászinttel rendelkező 1 méter 20 centi 30. Hát itt az ukrán sztyeppek felé találunk ilyen gyönyörűeket. Két talajszelvényt ástunk, pontosabban az egyik a ciszternámból lett átalakítva, hogy megnézzük, hogy milyen talajtani viszonyok vannak a birtokon, és milyen izgalmas történeteket tud elmesélni a talaj, hogyha egy méterre vagy 2 méterre leásunk a felszín alá. Én magam is meglepődtem, hogy mi az, amivel ott találkozni lehet. És a még meglepőbb az volt a dologban, hogy nagyon szépen összeállt egy ponton, amit én tudok a helyről, meg azok a szakemberek a talaj alapján elmondtak, és ez nagyon szépen meccselt. Ezt majd fogjátok látni a Laszkó Gazda csatornán, lehet, hogy egy kicsit elcsúszott hanggal, de ez most benne van a pakliban, mert hogy egy ilyen helyzet állt elő. Szóval nagyjából ez röviden a történés, ezen kívül pedig készül éppen egy anyag arról, hogy mik azok az ok-okozati összefüggések, és honnan tudjuk, hogy mitől vagyunk tulajdonképpen betegek. Mert ez egyáltalán nem triviális. Szóval ilyen témák érkeznek most a közeljövőben, illetve van egy megvágás alatt álló podcast anyag, ami egy elég nehéz anyag, majd meg fogjátok érteni, vagy érezni, hogy miért. Bár Twitteren már beszéltem erről, hogy a testvérem volt nemrégiben egy olyan kiránduláson, egy magashegységi túrán, ahol sajnos az egyik túrázó társuk az életét vesztette, és ezt szeretnék egy kicsit feldolgozni, de elég nehéz téma, úgyhogy már sokat gyára vágom újra, hogy mi az, ami etikusan kerüljön bele, mi az, amit nekem sincsen nagyon kedvem belevágni. Hát egy több mint 3/4 órás, majdnem élménybeszámolót mondtam, de több mint 3/4 órás beszámolót vágok meg, illetve egy szakembernek a véleményét is kikértük a témában. Tehát két interjút próbálok meg összefésülni. Ritkán van az, hogy úgy vágok egy podcast felvételt, hogy leállok közben, és azon gondolkodom, hogy mi menjen meg, mi nem menjen. Szóval vannak ilyen témák, igen. Hát röviden ennyi most a történet, én nem sokára hazaérek, és ki fog derülni, hogy mi van meg felvételként, melyik kamerán, és mi mennyire használható. Persze, mire ti látjátok ezt a felvételt, már fogom tudni a választ, de jó eséllyel már azt is fogom tudni, hogy mi lesz a következő lépés. Remélem nem kell új kamerát venni. Na jó, sziasztok!